Hello, hello, szép estét kívánunk mindenkinek! F1 22 harmadik rész, bizony-bizony, elérkeztünk ide. Itt a harmadik rész a Forma 1-ből, megyünk Barcelonába, és talán Monaco? Valami ilyesmi. Most így meg nem mondom neked így fejből, hogy mit meg hogy, de itt kezdünk, ne zavarjon senkit, itt a képi probléma, ez ilyen fos. Nem tudom. Ez az előző részektől is ugyanezzel szenvedtünk a betöltésekbe, de no para, megszoktuk. No para, ezzel együtt tudunk élni. Beállítatjuk ugye a szokásos dolgainkat. Na. Hát egyből versenyre megyünk, hát hagyjuk már itt a problémákat. Versenyezni jöttünk ide. Jó, Fette hozta a pontokat, fejlesztési pontokat, köszönjük szépen. Mi is nagyon szeretjük. Na. Elfoglaljuk itt a vezetői pozíciónkat. Iszunk egyet. Szokás szerint egy kiállás. Hoppá, Verstappen vezet előttünk. Sí, apám, most mi lesz? Na. Na. Felvesztjük itt a kesztyűt, kérem szépen. Í, esőre áll? Mi a fasz? Hoppott az asztal elől. Na. Na, ezen a hétvégén Aston, a biztonsági autó. Na. Kezdjük felvéve. After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going. Fette, mit keres itt hátul? Mindenhonnan bepróbálkozunk. Bocsi, de ez így alakult. Már a 16. helyen vagyunk. Már nyomjuk is az Astonnak. És már nyomjuk is. Hoppá, picit megcsúszott az Aston. Megfogja. Hoppa, hogy ki aztán, a kis leső puskás, odafigyelje! Már 14. Gyönyörű!
Nagy a hátrányunk. Oké. Okay. Cunoda a következő ellenfél. Hoppári! Hello, szia! Gyönyörű szépen csinálta! Ennyi! Már a 11. helyen vagyunk. Jön fel az Aston. Szia van! Hú-hú! Erről van itt szó, baby, gyerünk! Hú! Következő ellenfelünk Alonso. Gyerünk, baby! Hogy tapad az Aston? Gyönyörű szépen csinálta a fiú! Nagyon távolról kezdjük meg itt az előzést. Hát, ez nem jó. Bocsi, Hamilton.
Jó, hogy Nori szuper lágyom van! Tizenöt-tizenkilenc. Milyen gyönyörű szépen csinálta a fiú! Ez az, baby! Gyerünk! Ezt a Red Bull most elszólt azt a taktikát. Ez az! Fertopenik szépen szakadnak le. Verstappen pedig szépen csinálják nekünk az űrt. 24-0.
Nem merek itt bepróbálkozni a kis szakasznál. Huszonhárom, kilenc! Jézusom! Hát nem sikerült jól a kidőrsítás. Ennyi. Meg kéne egy kis előnyt kéne kiótóznunk. Jól érzem még ezeket a gumikat. Persze neked buzi kerékvető, bassza meg! De 13 körig jól bírtam.
23-2, 14 körös gumikon, hello! Bono, Tyrezer Gun! Fú, de nem. Szeretem ezt a kanyart kombinációt. Hát már ezért folyamatosan bukják az időt a keményen. Norris már boxba volt. Gyerünk. A bal hátsó az nagyon kapta. Nem nagyon tudok tőlük leszakadni. Ugye meg most töltök is vissza energiát. Gyerünk kicsim. Gyerünk, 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 gyerünk. El is kezdtem elfékezni. Egyik Ferrari jön velem. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. 2,3! Nagyon szép, srácok! Nagyon szép! Idegek meg ezek a gumik. Hú, de idegek meg. Na. Jól lenne, hogyha már melegednének ezek a kemény keverékű gumik. Melegszik ez a gumi, de még nem az igazi.
Róvják a kemény keverékű gumik a Red Bullokon. Köszi az ötlet, a tippet. Megpróbálnak a Red Bullok rámenni a szuperlágyra. Benne lehet a pakliba. 23-2! Mi a fasz? Pacsi! Lesznek jó klipek előzésbe. Azt a nagyon nyomom. Red Bull meg szar taktikám van. Simán TikTokra is. Kösz az infót a izére a Gerádról, kösz. Tényleg majd rögzítem a hozzászólásban, nem hiszem, hogy olyan sok hozzászólások érkezne. Közebb is tesztem fel Verstappennek. De Verstappen volt hátul, akkor miért ő ment hamarabb? Érdekes. Perez nem mindig tart az a kemény keverékű gumi. Olyan előzéseket produkáltam itt, fű, nagyon adom. Ebben a 22-esben könnyebb előzni, mint az összes többi előző részben. Mondom, Perezzel rámennek a szuperlányra. Okay, you're sat in P2. Perez ahead. Okay, gap ahead is 5.3 seconds. Okay, they're on old hard tires. Okay, Sainz is behind you, and the gap behind us is 7.0 seconds. Okay, they're on fresh hards. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go. And that's 14 laps to go. Perez, de ezzel elég jó bírja az a kemény keverékű gumiget. Jött egy-két fejlesztés az Astonra. Kicsit jobb lett az aero, de még nem az igazi. Huszonhárom öt.
Jó, jó lesz az. Gyerünk kicsim, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Látjuk a zsákmányt, 3 másodperc van előttünk. Kettő hét! Jézus! De jó gazdálkodtam az energiával. Gyerünk kicsim. Kettő szektorban nem tud mit kezdeni Perez, de ott már annyira el van kapva a gumi. Én is. Perez! Mi van? Hú! Menjen nyugodtan! Jó klipek lesznek, nem? Nem tudom aláfordulni, mert az asztalnak nem olyan az aerodinamikája, mint egy Ferrari-nek vagy Red Bull-nak. Meg a kemény keveréken nem működik úgy, nem tapad úgy a kocsi. Jó van, köszönöm, hogy benéztél testvérem. Puszikálok, vigyázzam magadra, a klipek majd mennek kifele. Perez még mindig kint tartják? Mi a fasznak? Annyi időt buksz, szegény. Várjál! Pacsi! Maradt még 10 körünk? Mondjuk ugye a leggyorsabb köröm az veszélybe kerül, hogyha mondjuk Perezbe megy a szuperlágyér.
baszki, ez visszajátszott. Nem azt akartam. Bocs, bocs. Hú, baszki. Várjál. Hol van kamera? Jó. Picit az lehetne állítani, hogy feljebb legyen. Ebbe is kell ebbe a kamera nézetbe is nyomni. Russell kiesett. Baszki! Feltöpeni feljön egy helyet. Hát ezt nem hiszem el. Nagyon kitettem a rázókőre. A belső nézőből még nem tudom úgy nyomni. Melyen ez a nézet, és kurvára menő. Kezd elfogyni a hátsó gumi. Hát igen, kezd fogyni a gumi. Thank you.
Azt a kicsit már kibírja. Pereznek fel, ott van a szuperlágy. Rámegy Leclerc és 3-4. Vesznek meg, pont a verseny végére fogjuk törni a Sainzot. Remélem nem előzi meg. Hoznék rajta 10 pontot, 11-et. Hát 3 másodperc környékén billeg a mérlek. Kiderül. Bízunk majd, hogy Science a Ferrari-val tud védekezni annyit. Mi már csak ilyen kocogós üzemmódra váltunk itt az Astonba. Ebbe a kanyarba is már kezd megcsúszni. Az szép. És a Perez úgy ment a Red Bull-al 20-valahány kört, hogy kemény keverékem. Nekem meg nincs 10-valahány körös keveréki gumink, és már csúszkálok. Hát ennyit számít az autó közti különbség. Gumikezelés, nézem, most is megúszott. Persze, van egy gyorsan elkezdte utolérni, nézőt. De nézd meg, Perez is már ott van Leclerc mögött, és nem tud vele mit kezdeni. Pedig ő szuper lágyon van. Érdekes. Jó az a kanyar kombináció. El vagyok. Na Perez csak megelőzte a Leclerc-et. Megelőzhetnénk a drága csapattársadat Verstappen. 2,3 másodperc van, hát a Perez összekapja magát. Nyerünk, Perez, szedd össze magad, Leclerc, te meg tartsad magad. Várjál, Sainz elég jól tartja magad, 2 másodperc, azt a kurva. Az igen. Két másodperc van Perez. Jelzik az ágaskodóló a kormányról, de amúgy kurva jó ez a nézet is. Még akkor szoktam így üzletni, amikor ilyen light-osba kell.
ebben nézzük, nem tudok gyors kört menni. Nem tudom, hol vannak a kerék, vagy tök annyira nem érzem. Gyerünk, Science, tartsad magad! Hát nem fogjuk találni fel. Perez nem fogjuk találni Verstappent. Egy egész hatra van Perez. Hát 50% közben megette a gumit. Ucsó kör. Izit, overtake gombot nem használunk, mi a fasznak. Innen már kvázi csak bekocogunk. Másodpercre már Science-hoz. Hát Pereznek nem jött be az a kemény keveréges taktika. Utolsó kanyarok egyike. Micsoda gyönyörű előzéseket mutattunk be, milyen lehetőségeink voltak. Yes! Harmadik győzelem zsinórba! Erről van itt szó. Aston Martin deserved a win today, and they got it. Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today? I think we'll chalk this one up as a deft touch on the brake pedal. That's allowed them to challenge down the inside in the braking zones, and ultimately, if you do that often enough, you'll end up winning the race. It was great to watch as well, wasn't it? Forget strategy, forget tire management. Who doesn't love a good old-fashioned scrap? Ez az. The Aston Martin team will be very happy with today's performance. Yes. Of course, the final result, another display of excellent driving and excellent teamwork, and a well-deserved first place finish. Ennyi. So let's see what effect this result has had on the driver's standings. Well, not the result, our points lead. Who's gonna get the heat, Kian Tsang? Certainly makes things interesting going forward. Let's focus on the driver of the day. 10 points. Natalie Pinkham, come on. 10 points. I have to give it to Green. They fought so hard and had. 10 points. 10 points maradt a különbség.
Hú. Erről van itt szó, kérem szépen. És mi következik? Baku vagy Monaco? Nem tudom. Monaco csössze meg. Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend. Mi mindig utolsó előttiek vagyunk fejlesztésbe. Otthon az aztán a harmadik helyen. Vettel 0 pont, ne basszál már fel. És itt az utolsó helyről kell alkotnunk, itt is. Paszki! Hát lehet, hogy Verstappen el fog húzni a pont versenybe. Erre megvan minden esély. Mert hogy itt előzni, bazzeg? Pfú. Az... az egyenlő a halállal. Meglátjuk, Max Bakuba visszahozzuk. Ami tőlem tehető, azt én megteszem. Ja, ez betölt, és az ilyen szar. Ez valamiért, itt valami problémái vannak a betöltéssel. De csak a betöltés. A játék az tökéletes. Nem tudom. Nem tudom, milyen mit ér ez a játék. Ié. Külön DLC-be kell megvenni, hogy ezeken el baszakodjál. Fú. Akkor bassza meg. Jó lesz. Jó lesz. Bakunak jobban örültem volna, de... ah, engedjetek már el, kezdett a klien szar. Ugyanez volt a 20-nál is, a 19-nél, a 18, a 17, a 16, a 15, 14, a 13-ban még nem. It's race day yet again, and joining me for a chat is Anthony Davidson. And our racers are certainly in for a rough day. Okay, now that we've got some good points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Na, dobok egy pisit, azt innen folytatjuk ezt a nehéz versenyt.
Na. Kezdődnek itt a gondok. Ez nehéz lesz. Ezt most mondom mindenkinek, ez kurva nehéz lesz ez a verseny. Na. Baj, bocs. Basz me... Még engem figyelmeztet, bazd meg, a cuna húzta rám! Tizenhatodikak vagyunk csak. Thank you.
gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep it up. Baszki! Basz... Nem könnyű. Nem könnyű a helyzet. De hogy zársz rá másikra, te paraszt? Thank you.
Okay, good work. Great pass. Alonso is keményen van. Great work, you're catching the car ahead by around 5/10 a lap. Nyolcadik körbe vagyunk. Vettel is keményen van. Gyerünk, baby, gyerünk. Köszi! Saját csapattársadat ne hagyjál, engedd, bazd meg! Baszki, mennyi időt elbasztunk!
Huh. Töltünk vissza. Okay, so we're leading our teammate by 1.9 seconds. Köszi testvérem, fontos info volt. Gyerünk, kicsim, gyerünk! Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tire grip any time now. Bírok nagyon közel adni. Messze van. Bazd meg! Meg jók vagyunk. Hamilton 14 másodpercre van. Bazd meg! Nem jó.
Okay, the car behind is dropping back. We're seeing a gap starting to form. Hát miért tudom, bemennek a pitbe, mi utána megyünk be? Front is 16.7 seconds.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Baszki, és Vettelék mögé kerülök a kurva életbe! Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Köszönjük, legalább megelőztük. Gyerünk, baby, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Leggyorsabb kör megvan. Bocsi! Köszi Fettel! Körönként egy másodperc.
Martin is in the pits. Bazd meg! Ne kapkodj, ne kapkodj, ne kapkodj, utoléred őket, ne kapkodj! Nem fogom bírni őket ott elérni. Határon autózok és nem tudok velük mit kezdeni. És elbasszom, geci. Baszki! Gap to your teammate behind is 25.7 seconds.
13 kör. Front is 7.2 seconds. Hogy a faszomban nem bírom őket utolérni? Fuel mixet hol a faszomba állítom? Restart, surface, car damage. Airs, DRS. Bazd meg, fasznak kell sietni, mondd már, mondd el, minek sietsz, úgyis utaléred.
ahead is 5.8 seconds. Faszom, csak egymást húzzák a DRS-t, hogy baszódjanak meg. Elbasztam. Nem érdekel, hogy megdöglik a gumin, leszarom. Gyerünk kicsim, gyerünk! Bazzik a kurva anyádat ilyenkor, egyből megpördülsz, bazd meg! Thank you.
A kurva anyádat ilyenkor, hogy megdobsz, baszd meg! Baszom. Basznak kapkodok ennyire. Törjem össze, bazd meg, geci! Nagy nehez ideig felküzdöm magamat, most meg folyamatosan hibázok. Hát mi a faszom? Ez köcsög volt, de muszáj volt.
Igaz, köcsög volt már vége, de... Egy másodpercen kívül kerüljek, az a lényeg. Ha talonzoljuk mögött, nem baszok el annyi időt, lehet, hogy még Sainzot is utoléltem volna. Na Perez fiam, így próbálkozzál befele. Most bezzeg elkezdtem Sainzot leérni, a kurva anyját. Azt a kurva anyját! Jézusom. That's a fantastic performance from Ferrari. It hardly looked in doubt. So, Anthony, what made the difference out there today? I think that smart tire management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination. Looking at the So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. This result then narrows the gap between our championship and the rest of the Három pont! Focus on the driver of the day. Három pont, baszod! Jézus! Három pont. Hű. Bakuljon talán? Már most vannak kéne jönni. Már nagyon-nagyon-nagyon akarnám, hogyha Baku jönne. Azaz! Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix. We've got an issue we'd like thanks. I know these kinds of decisions can be challenging, but... Dig de komoly! Mia! Na ez jó lesz, Baku. Ezt nagyon adom, ezt a pályát. Az elén úgy voltam, hogy áh, ez egy szar, meg így kurva jó ez a pálya. Ezt nagyon kedvelem. Izgalmas, eseményteli, gyors, pedig nem vagyok nagy utcai pálya fanboy, de ez igen, ez kurvára el lett találva. A Leclerc kanyar, az I am stupid, kedvenc. Ez jó lesz.
esni fog, bazeg. Esni fog, mi a fasz? Csí, apám, ez jó lesz. Esőbe. 3 pontot kéne Verstappennek hozni. Szép lesz. Szép elvárás. És meddig fog esni végig a versenyen? Mert esőben még nem vezettem a F1 22-ben. Valamit el kell kezdeni. Jó van, kaptál 2 pontot Verstappen, hagyjál már. A warm welcome to you all at home. Now I wonder, Anthony Davidson, might we be in for some early pit stops today from the... After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going. Maximum top speed. Na, dobunk egy sárgát és innen folytatjuk.
No. Kábelt ezt eligazítjuk. No, hát ez nehéz lesz. De hát Monakóba összehoztuk, jó, hát nem a legszebben, de összehoztuk azért a második helyet. Itt azért rá kéne hajtani arra a győzelemre. Ügyesen okosba. Na. Vettellel! De a kurva anyádat, Magnussen, bazd meg! Idióta fasz! Mert nem tudod bazd meg elengedni a pozíciódat, nem baj, akkor is oda beteszem. De kapjátok már be, bazd meg! Idióták, bazd meg! Ekkora nyomarék ai van itt, hát bazd meg! Na, még ma mentek, a fasz kerestek a Forma 1-be, bazd meg, komolyan, nézd meg! Törjen már össze, bazd meg, de komolyan! Anyádot pöcköld meg, bazd meg! Kis köcsök. Geci, nem lehet az aji mellé befordulni, hogy mi a kurva anyja, bazd meg, de komolyan! Attention,
Get! Hát ez kurva jó! Ez az! Haj, faszom, bazd meg! Nem hiszem el, bazd meg, hát hogy a faszomban nincs ott tapadás? De hogy a faszomban nem tudom bevenni azt a kanyart? Aztán mit keres annyira hátul? Mi a kurva anyja? Ennyire megdobarázok, hogy mi a faszom, nem is kopott a gumi?
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay. Ezt nem hiszem el, geci. Benne van az autóban, és nem bírom kiautózni, gec. Mi a fasz? De az Isten basszom már meg a kurva anyátokat, komolyan bazd meg! Ekkora idióta itt, bazd meg! Baszódjatok meg komolyan! Megettem volna a gumikat. Csak a szuperrágyon kellett volna rajtolni. Vaj, Interken már versenyeztünk. Geci!
Gyerünk, baby. Gyerünk, baby! Mi van Verstappennel? Hoppá! Okay, information on Verstappen. They're retiring from the race. Okay, hoppá! Aren't improving. It's your choice as to whether you want to fit a full wets next time you come in. Hoppá! Nem bírom még összerakni a pályát.
faster than the car ahead. Keep this up. Az a baj, hogy felettem top speedre. Romlott az áronk is. And we're still happy that we're on the right tires at the moment. Rain will stay with us for at least 20 minutes, maybe more. Light rain is here to stay. Okay, dry seem like the best tire for now. Behind is 26.8 seconds. Leclerc-re is tudunk vágni. We'll be seeing at least 20 minutes of light rain. De hogy az anyádba tudsz keresztbe állni? Drága szívem, mondd már el nekem! Hallod, alig adtam neked gázt!
Jön Russell is. És nem tudok bemenni Leclerc elé. Mi a fasz? Vassa. Geci, én meg... Én nem tudom mit csinálok, bazzik, de komolyan, hát ez katasztrófa, mi a faszom? Hát mikor kezdjek el fékezni? Karin előtt 66-tal? Mi a kurva anyád? Norris a McLaren-nel, de ne basszál már fel! Nem adhatom fel ezt a versenyt, kérem, kérem szépen, mi a fasznak szenvedek itt? Még 13 kör van itt, bazzeg. Geci. A Monakóban nem szenvedtem ennyire, mi a kurva anyja? Hűl ki az a szájba tekert gumi. Fasza. Okay, so the gap to the car behind is 2.3 seconds.
Gyerünk, kicsi szívem! De mondd már, hogy a faszomba tud Leclerc ilyen szinten kigyorsítani, geci, úgyhogy vízes azék, rázókő meg minden. Nem hiszem el! Geci, feladom ezt az egész verset, azt ott bassza meg a kurva anyját, a pont meg a kurva anyja is.
rain will stay with us for at least 20 minutes, maybe more. Light rain is here to stay. Dry has definitely seemed like the fastest tyre at the moment. Jó, a negyedik hely, nem tudok előrébb lépni, szarom le az egészet. Kussolj már, fogd már be a pofádat! Mi a kurva anyámat tekerek ezen a szarom? Hova faszomba, bazd meg? Ilyen szar! Bazd meg, Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tires. Egyre több víz kezdett lenni a pályán. Geci!
De az Isten bossná meg ezt a szar versenyt, bazzak, kurva anyám, én játszak ezzel. De geci, hogy a kurva anyámban nincs a hátsó tengely tapadás, mi az Isten fasza történt a kocsival? Hát bazd meg! Tudom, csak én csúszkálok, mindenki más faszán megy, bazzek, hát kurva jó! Ez nem fog itt menni. Ez így nem fog menni, bazdmeg. Háj, geci. Mennyi kör van ebből a szarba? 7 kör, bazd, 8 kör. Ez így nem lesz jó. Ez nem. Nem tudom, mi történik a csúval, bazd meg. Ez, hogy tojásokon lépkedek rá a gázpedálra, és mégis. Nem fogom utolni a Leclerc-et. Csá! Nem. Ez nem lesz meg. Full óvatosan gyorsít, aki odafigyelek a kurva anyjára, és nem tudom utolérni őket. Csodálatos volt. FPN-nak gratulálok. Point 2 seconds.
Nem. Szegény, azt is sajnáltam, hogy úgy benézte. Alkot azt nem sajnálom, az egy faszkalap. Várjunk már, baby, gyerünk! Ennyi. Lecler elkezdett elhúzni. De harug már ne nekem, hogy a kurva anyádba lépjek rá akkor a gázra, bazd meg! Agyergölcsöt kapok lassan. De meg mi a kurva anyádat csinálsz azzal a hulladék szaroddal előttem, bazd meg! Hát, bazd meg, nem hiszem el. Te akarod, hogy már előlem a kurva anyádba, komolyan? Komolyan, miért kell szopatnod? Biztos, biztos azért csinálja velem, bazd meg, mert az egész futamot, bazd meg, izét cumizva csináltam. Azzal a gokártal, bazd meg. Az kurva anyjuk, az. Hát pedig ezért behúzom eléd a gecibe, én leszarom, takarodj a kurva anyádba. Pont előttem kell a McLarennek megkotlania. Hiába mondod, úgyse tudom utolérni a Leclerc-et. Egész kibaszott futamon ezen voltam. Nem is kerültek most a beállítások olyan faszán. Hát biztos, hogy nem ez lett életem egyik legjobb versenye. Persze megelőzte Perezt? Mi a fasz?
Az szép. Nem baj az. Csak legyen harmadik, majd behúz egy győzelmet is ebbe az évbe. Nagyon kapta. Mögöttem gazdagon jön. Szerintem Perez elintézi saját magát, Verstappen alatt egyszer megáll a Red Bull, az pikpak Alonso ott van. Perez, világbajnok leszek, meg faszom, meg így, meg amúgy az ötödik helyre jöttem fel a mezőnyverő Red Bull-al. Hagyjuk már. Hát igen. Igen, persze. Ez a kedvencem, az a világbajnok alkat vagyok. Messze van ő attól. Perez nagyon ilyen Bottas, Barrichello... A vízhordó srácnak bőven tökéletes, azt ennyi. Nem világbajnok alkat. Alonzót a Red Bullba, Alonzót a Red Bullba! Ha lenne, nem ulas. Szegény srácot nagyon sajnálom, pedig nagyon szimpi volt mindig. A McLaren nagyon kivabrált vele. Hogy a faszomba közel ezt, Russell, áruld már ne nekem, drága fiam! Végre hagy fejezzem be ezt a szarfutamot, hagy fejezzem be! Persze, hát nekem elfújtak a hátsó kerekeim. Ezeknek nem geci, hát ezeknek a pacsúlya gumi. Elmentek a faszomba. Megmehetsz előzni, a falba raklak. Erről mondom neked.
anticipate an end to this rain in around 5 minutes. Ott maradt! Fú, hogy baszodjon meg az a szar verseny! Hát azért ezt nehezen állítanám azért. Verstappen nem hiába van ott, ahol van. Azért a Toro Rosso-nál is annak idején, amikor mutatott azért mozdulatokat, hogy... Azért, na... Hát itt szart sem tudtam kezdeni. Nem az a lényeg. 47. Bizony! Ez a lényeg. Verstappen kiesett. Fú. Csak ezért amúgy kurvára nem akartam ezt letolni, kiértem a Rage Quit-től. Kurva anyjába, azt rohadjon meg. Jó, erre azt tudom mondani, hogy van egy 7-szeres világbajnok a mezőnyben, aki a űrótóval Max Nico Rosberget tudta legyőzni, aki méltó kihívója volt, azt így ennyi. Azért na. Tegyünk a szar. We had a major issue on the production line. So the entire development package for the weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. Hagyjál már békén. Új, és Kanada jön. Ez az, baby. Ez az, gyere. Kanada, az jöhet. Ezek az, fejlesztem a kocsit. Persze 1375 kell hozzá, hát... Na, fasza. Készül a cuccos. Levegő szűrődik. Pattintsátok neki! Nem gyűjtök a turbo? Basszunk rá egy nagyobbat. Fé. Már ennyi elég volt. Azt a kurva. Jézusom. Én fasz feltettem top speedre, a tököm se nézte, hogy esni fog. Hát most ki a fasz érdekel? Hát nem jött össze az beállítás. Na. Jó, takarodj már. Nagyon jó. Kösz. Azt mondta, hogy egyesével kell érted beszedegetni, mert agyrákat kapok. Ó, miket kaptunk? Azt, nagy beállás. Rendszer. Mit tud belőle kinyitni? Várjál, nem lesz meg. Ez 5000. Hű, hát az nagyon messze van, gec. 5000. Nem tudom. 7500. 29-es szintig kéne nyomni, menjetek már a faszomba. Hát ez kibaszott nagy beállás. Dik testvérem, nincs 100 cigit, dik a boxoló.
Ezt tudták beletenni? Az igen, Getsz. Az igen. Hát ez valami katasztrófa. Komolyan mondom neked, az F1 a 20-20-ban sokkal jobb volt az item shop, meg a pódium pass. Mi a f... Hát ez valami nagyon tréte. Ez egy Audi-s festés. Hát nem tudom. 5000. 7000-t a 21-es szinten visszaadja. Ahogy oké. Hogy ki szarni bele? Na, fasza. Úgyse fogom szerintem semmire se költeni. Azt hiszem, az éjjét csinálja jobb le... Battlefield 2042. Nem tudom, megvan-e, vagy... Az jutott most eszembe. Ez, hogy az izé, még mindig ilyen szar PC-n, ez katasztrófa. Ez ugyanaz? Ja nem, ez ugyanaz a store. Jó, hát szerintem húzok a picsába. Szóval viszont, hogy hogy állok? Sehogy. Jó fasza. Na jó van. Japán. Na jó van, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt volt. Holnap folytatjuk Kanadával. Az egy baszó pálya. Holnap minden fogjuk folytatni. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek. Itt volt Pacsi, puszika, csácsá. Hello!